Ezt kell csinálni, yeah! Produkció! Jézusom, nekem jön! És ez még forró is ráadásul, júj! És mit kéne mondanom? Hogy megcsináltam bent a paradicsomokat? Azért jó, mert a Dandinak az összes ruhája az enyém, ami rajta van most. Tehát napszemüveg, fürdőruha, mondjuk azért nagy rá, tehát hátul az a Gordiuszi csomó. Azt azért teljesen benntartnám. Bugyi az enyém. Van 2 hiányzó láncszemünk. El lett több vilszva a pohár? El. Ez nem lesz. A 2 hiányzó láncszem, Tisztakos. Én akkor üvegből iszom. Pap József és Kolos Réka. A szép. Beleesett. Én nem vagyok itt. Dehogy nem. Mindenki itt van, aki számít.